Ez itt a biciklizés. közmecse. És akkor már így jöttek ilyen feltöltve. Australiatos. Hello. Nem vagy buzi Lőrinc. Jól vagy. Ez itt a drága premium memberünk, Lőrinc. Remember. Jaj. Lehet, hogy én is elesek. Akkor már te tol. Nem tolom. Sigma King vagyok. Ajajaj, bogudít a bandékot. Ah, nagyon nehéz. Ajajaj. Nem versenyzünk, mert... Erről van már tényleg, legyen egy úrbeszéd. Hát... Azt majd őszibe. Nem? Aztán... Nehéz. Nehéz. Igen? Picsára csak. Hát nem. El. Rohadjanak meg. A motoros utat el van zárva. Gecibe! Faszom ki van. De lehet, hogy meg tudjuk kerülni. És nem lenne ideges bemenni oda? Hát, de. Tehát ez az Urbex, tesó. Akkor addig állítsuk el a kamerát, amíg be nem érünk. Hát, megpróbáljuk. Majd jelentkezünk. Nem, elméletileg itt... Bro! A spot! Lennicki, nem mész be! Várjál! Mit akarunk ott csinálni? Ez egy régi motorpálya, tesó. Mit akarunk ott csinálni, bazd meg? De akarunk ide menni. Ismerem a főnököt. Mármint... Fel van kamerában, bazd meg. Nincs. Mit mondok? Csak be Nincsen. Nincs egy kamera sem? Amúgy, hallod? Fákon hogy lenne kamera amúgy? Mindegy. Akkor így jöttek. Hát csak menjünk és jöjjünk, annyi. Jó? Akkor most ide be... Mert megbasznak minket. Akkor ide be megyünk. Lőrinc, szavazzunk. Ja, Lennicki? menjünk. Nem, akarok, akkor itt hagy, akkor ne hagyjatok itt, mert engem megölnek. Ha meg akarok, akkor legalább húzzatok ide már. Hát, menjünk. Akkor megyünk. Második, adjad át a Én nem. Na mindegy. Kutyák, vagy nincsenek. Itt van a szép napfény. Megmondjuk le? Lennicki, tudsz fütyülni? Nem. Lőrinc. Gyerek, Várjál, na, szívd a legőt. Jó, úgy tényleg. Mi Akkor az? miért lenne itt kutya, hogyha ott ki tud jönni? Meg itt is. Akkor itt végül is menjünk be. Menjünk, Lőrinc, ne fosszunk. Gyertek! Itt van a crossmotor pálya, ami lesz a YouTube videó főneve. Majd itt lesz egy fénykép is. Nagyon biztonságos kapu van itt, csak úgy mutatom emberek. Hát mert sokan hozzá. nem tudom, nem biztos, hogy a legjobb ötlet bevinni a bicikliket. Mert gyorsabban futunk bicikli nélkül, mint biciklivel. Hát, biciklivel hogy? Így felkapod, aztán... Nem, ráülsz, és akkor elkezdesz vele tekerni. Gyere már be, Lőrinc! Lőrinc, gyere! Vigyázzak! Itt akkor körbenézek emberek helyett. Jaj, mi a fasz? Ezt szerintem ezt átcsinálták. Azt tudom, hogy nem így nézett ki. Sokkal földesebb volt, vagy homokosabb. Még itt támadnak le az emberkék. Máté, visszadom akkor neked a kamerát. El lesz itt a kameramen. Nincs semmi, miért menjünk be? Megmozdult. Megmozdulsz, ez a szar. Ne ordítsál, te hülye. Mert te gondolod, Né? Figyeld!